Ez a zöld kéz, látod? Igen! Igen. Megtapsoljuk. Macska, ezt nem nagyon kéne. Ja, ezt annyira nem tudom. Kis boxoló. Na, az orrát hiába nyomom. Kék fül. Tényleg kék. Fül. Majd még a szívét lehet megnyomni, meg a patakot. Potak. Jó veled. Potak. Jó veled. Jó, vigyázás! Csikis. Még a szívét. Még egyszer? Igen. Piros szív. Még egyszer. Ki hitte volna? Szeretlek. Vége? Szív. Nem, igen. Akkor át lehet váltani.